listát hajtatom, mert elveszett a kakasok. A szomszédnak olyan háza van, hogy minden, mi a faluba eltűnik, abba megterül. Áruljon le! Épp már a forfú. Nézd, nem a Barba János lesz. Ha jó napot, szomszéd! Ha mit vásárol, hogy mintha jég vágónál, vagy szőrőt érte volna, vagy? Látom, hogy jó kedvelte vagy. Isten, a kakasunk állat, a nagy fekete. Ismered? Nem volt meg ma az estese, akárkor néztük hűt helyet. Nem sejlik neked valamit? Ha, mit akarsz ezzel mondani? Ó, igaz, hogy itt vagyok, hogy nem láttam a kakasot. Vasszán, állottam, azt hiszem. Nem, nem. Hát én csak azt mondom, amit nekem az asszony éjjel, hogy a tulajdon két szemével látta, hogy átszáll a madár. De az nem, hogy visszaszáll. Hagyják, hogy vissza szépen. A becsületem drága nékem, tőlem váranyozhatod. Akkor se tör a kakasod. Na, várj, megkérdezem az asszony. Jó, menj csak. Hiszi a jó fene, hogy semmi része ebbe. Az asszony, Fifi, elhiasz. Na, János, mit mondtam neked? A jósnő mindenkivel. A kakasunkat megszabáltál. A szomszédból így mondják a kártyát. A trágyán, hogy lenne a kert alatt még látni lehet a tollakat. Hogy ki a tolvaj, ugye tiszta. A szomszédunk, a szarkapista. Most kérdeztem meg épp elé. Azt mondja, hogy nem csinálta, hát esküdözik fűre hára, hogy nem is látja a kakast. És te az ő szavára adsz? Hát csillagokat is leesküszik. Hát miért is esküöl neki? Sose hidd el te, amit az mond. Hát azt mondja, ha megkérdi az asszony. Jön mindjárt, ha várjam meg itt. Jól megfelel a mindenit. Megkérdezi az asszonyát, hisz az még nálánál is kutyám. Tegyünk bűnjeletre, szed! Biztos, hogy elveszítik a fel. Ha áll egy kicsit, hát ne siás, hát neked a pörrő mindened. De hát én a kanelja, meg hát bíró rögtön nem futok. Nem futsz te, lomha lesz, tudod, hogy a ménki csapna meg. Hát mi lenne nélkülem veled? Nem futsz. Na majd én elfutok, beperrem azt a csűrben népen. Aj, meg a szépen, nem a képen. Maradj, így maradj, nem hallom. Ej, ez a lelkedlen világ, hogy így kirik szomszédodát. Ha visszavárja a kakaskáját, aki az én csűrömbe szállt. Hát jukjaim néged lekivárt, hát a mag is ha sokat evett, mint ugye inkább nem lehet. A fazékba ütött büntetésön, onnan meg a gyomromba végül. Jé, jön az asszony. Mit csipított? Jaj, drága Pistám, nagy a baj. Jön a koroszlós, mindjárt megvasal. Panaszt emeltek ellenünk. Jaj, mondd meg most, mit tegyünk. Marcsa, a kakasért felel. De miért is nem hagytuk, hogy szálljon el, mikor kezünk közt ordibált? Nem magad vágtad el nyakát? Ha torkosában akkor? És aki elkapta, ki volt, mikor szárban elfele, s a füvel kiütötte le, és most az egészet rám fene. Csönd, neked hallgass a nevet! Nem fognak barnáig ki rajtunk, annál azért előbbre tartunk. Estüvel hallom a kakas, nem láttam, te is halljad azt. Jó, hogyha mindkettőnk jól takad, becsületünk megmarad. Te bizonyítsák már nélkülünk. Csak észnél légy majd, ahogy én. Aha, s a Marcsa kérdez majd, ártatlanul nézek én, átszárnyom a kas, ne beszélj, hova fújhatt el a szél? Jól van, csak el nem ezt a kedvet. Most megnézem a falukba lette az ügyből nagy csodat. Elég csak, addig várok itt, izgat a Marcsa egy kicsit. Látom, jön is a gyűtön lángon. Aha, hát itt vagy drágaságon. Miért zaváltad fel a kakasomat? Én? Erre csak azt válaszolhatok, hogy a háznépen hagynakását ettem. Itt hát nincs mit felrondolni.
Ha nem hiszed, kérdezz csak meg. Egy húrok pendül, mint veled. Megtalálta a zsák a foltját. Ráütött valamennyi szóvát. Marcsa, szabadna kéne fáj. Megsértődöm, hogyha foltatod. Bár nekem olyan sok nem adatod, mégsem kellett te kapasod. Hallgass, mert itt várlak agyon. Add ide azt a hat garast. S fúst, hogy kifizettel a kapas. Ha nem, a bíróhoz megyek. S mondd csak, ki sokra meg néked, hogy én a kapas megzaváltam? Ki volt, hogy pofátlan? A jósnő, hogyha érdekel. Ó, hogy a tűzlégesen, az volt a szörnyetem. Csak az igazat mondta meg. Tudod, ki hiszik te neked? Ó, hogy a balsos várna meg, s venni el tudás mindenet. A Boglózsinak tartok így. Akkor az aljon vagytok el, hogy már a ház is megy vele. Ha ez ördögök marakodtok? Képzeld ember, mit mond a Marcsa? Hogy én voltam, ki kakasát megzabálta, te veled együtt itt a házba. Ha ki volt, ki megzabálta? Mi? Ti hát, tessék, itt vannak a tollai, a trágyákokra szólva lehetem. Hogy vesznél volna ott a kárpáli pénzeket meg lehetett? Hallgass meg, leverem a szádat! Hogyan? Mit fenyeget? Vadállat! Megyek és följelentelek! Szétismerem a képedet? Nem hiszem, hogy szeretnék! Szólj már rá szomszéd asszonyodra, hogy nem is kell zaklasodni az elveszett kakasod miatt! Velem közöld a bajodat, nekem fizesd a kakas árát! Nem mondta. A kakas egy vitázdikát. Hát úgyis levágtuk volna már, ha ők zabálják meg, ha nem. Fordulnál fel, te esztelen! A nap másik, ne a másik hozta magadét. Hát milyen jó fene áll felé? Hát ő is jó szívvágó dirándom gyakorta, hát viccek a haja. Hát a nejt nélkül meg jobb teszed. Én aztán nem békélhetek, mert tőlbe hengyék, rossz, gonosz és mindenféléket hazudod. Most van ez itt a rúpa fára? Nem hiszem, hogy nekem. Neked. A kakasomat megzabáltad, és mit te vennék be a számat? Asszony, legalább te neked legyen már kicsit több eszed. A kakasom fizesse meg, vagy börtönbe legy tanyát. Fizesse meg a jó anyát, kakasod bél volt és nevet áll. Fogok én kakas törni még, de a tollas túl megy belé. Nesze, itt van a toll, törni belé! Hagyd a karod, hát itt van! Rosszit!